Üdvözlünk! Ebben a videóban azt vizsgáljuk meg, hogyan járulnak hozzá a tudatosság, a flow elmélet és az önrendelkezés elmélet a pszichológiai jóléthez, különös tekintettel a kognitív jólétre. Ezek a fogalmak és módszerek segítenek minket abban, hogy növeljük a magunk és tanulóink motivációját és elégedettségét. A pszichológiai jólét holisztikus állapot, amely magába foglal érzelmi, társas és kognitív dimenziókat is. A kognitív jólét arra utal, hogyan gondolkodunk, koncentrálunk és dolgozzuk fel az információkat. A kognitív jólét támogatása révén növelhetjük a fókuszt és figyelmet, az adott feladatra való készenlét és elköteleződés fenntartását. A mentális fókuszt, a gondolatok rendbetételét és a stressz csökkentését. A probléma megoldó képességet, a kreativitás és az alkalmazkodó képesség növelését a kihívásokkal szemben. A tudatosság, a flow és a motivációs gyakorlatok mind hozzájárulnak a kognitív jólét fejlesztéséhez. A tudatos jelenlét az elmében zajló káoszt legyűrve teret engedve a tisztánlátásnak és a fókusznak. Egyesíti agyunk működését, előmozdítva a rugalmasságot és az alkalmazkodó képességet. Ahova a figyelem irányul, ott nő az idegi aktivitás és fejlődnek az idegi kapcsolatok. A tudatosság átformálja az agyat, erősítve a lelki ellenálló képességet és a kognitív folyamatokat. A tudatosság 3 pillére a következő gyakorlatokat foglalja magában, a figyelem tudatos irányítása a koncentráció fenntartása érdekében. A tudatosság erősítése a nyitottság és elfogadás megőrzésére. Szándékaink tudatos meghatározása, hogy cselekedeteinket kedvesség vezérelje. A tudatosság bizonyítottan csökkenti a stresszt, javítja az immunrendszer és a szív egészségét, valamint segít jobban kezelni az érzelmeinket, ezek mind támogatják a kognitív jólétet. A flow elméletet Csíkszentmihályi Mihály dolgozta ki 1990-ben. Az emberek akkor kerülnek flow állapotba, amikor mélyen elmerülnek egy olyan tevékenységben, amely megfelel a képességeiknek, világos célokat kínál, és azonnali visszajelzést ad. Az unalom akkor alakul ki, amikor a feladat nem jelent elég kihívást az egyén képességeihez képest. A szorongás pedig akkor, ha a feladat túl nehéz a képességekhez viszonyítva. A flow eléréséhez fontos, hogy a feladat nehézsége összhangban legyen az egyén képességeivel. Ilyenkor a fókusz és az öröm megélése intenzív, az egyén úgy érzi, teljes mértékben irányítása alatt tartja a feladatot. Az önrendelkezés elmélete szerint a motiváció az, ami cselekvésre késztet minket. Kétféle motivációt különböztetünk meg, belsőt és külsőt. A belső motiváció azt jelenti, hogy valaki egy tevékenységet önmagáért, az abban rejlő örömért végez. A külső motiváció pedig olyan viselkedéseket takar, amelyeket valaki külső okokból, nem pedig belső indíttatásból hajt végre. Ezen elmélet szerint minden ember arra törekszik, hogy 3 alapvető szükségletét kielégítse: kompetencia, az agyérzés, hogy képesek vagyunk hatékonyan elvégezni a feladatainkat. Kapcsolódás, jelentőségteljes kapcsolatok építése másokkal. Önállóság, a szabadság megélése a döntések meghozatalában. Az alapvető szükségletekre való odafigyelés a tanulási élmények megtervezésében növelheti a tanulók motivációját, és pozitív lelki légkört teremthet, ami javítja a fókuszt, a kreativitást és a probléma megoldó képességet. A tudatosság, a flow és az önmeghatározás elmélete arra tanít minket, hogy a kognitív jólét nagyon fontos eleme a pszichológiai jólétnek. Ha fejlesztjük a figyelmet, megtaláljuk az egyensúlyt a kihívások között, és támogatjuk az alapvető pszichológiai szükségleteket, olyan környezetet teremthetünk, ahol az emberek jobban tudnak gondolkodni, érdeklődnek a feladatok iránt, és sikeresek lehetnek.